Szeretettel köszöntök mindenkit, aki jelen van ezen a téren, és örülök, hogy együtt lehetünk, és megtiszteltetés számomra, hogy Debrecen városának hirdethetem az evangéliumot. És minden egyes lélek, aki most itt van, emberi lélek, ez olyan kegyelem, hogy Isten szól Debrecen városához. Isten ma szól hozzánk. És hadd mondjam így, hogy Isten szól hozzád. Mert Isten beszélő Isten. Én mindig azt szoktam mondani az embereknek, hogy Isten nem néma Isten, nekünk olyan Istenünk van, aki szól, aki beszél, aki hozzászól a te szívedhez, mert az Isten szerető Isten. Együtt fogunk megnézni majd egy témát az evangélium hirdetés alatt. A kérdés az, hogy amit Jézus tett fel, ti hogyan láttok engem? Hogyan látjátok ti Jézus Krisztust? Hogyan ismeritek meg azt, aki a ti lelketeket megváltotta, aki szeret benneteket, akinek van Bibliája, nyissák a az Márk evangélium 8. része, 27. versétől olvasom, tehát Márk evangélium 8. rész, 27. versétől olvasom Istennek igéjét, ami így szól. Jézus pedig elindult tanítványival együtt Cézárea Filippi falvaiba, útközben megkérdezte tanítványitól, kinek mondanak engem az emberek? Ők így feleltek, Keresztelő Jánosnak, mások Illésnek, ismét mások pedig egynek a próféták közül. Jézus tovább kérdezte őket, hát ti, kinek mondotok engem? Péter így válaszolt neki, te vagy a Krisztus. Jézus, amikor kérdést tesz föl, azt azért teszi, mert utána valami fontosat akar kijelenteni. És éppen a tanítványaitól azért kérdez, hogy ti hogyan láttok engem, hogyan látnak engem az emberek. Hisz 3 éve már elkezdte a szolgálatát Jézus ekkor, és Filippibe indult, a galileai szolgálatát lerakta, és utána jelenti ki magát 3-szor, hogy fölmegy Jeruzsálembe, megverik, megalázzák, keresztre feszítik, meghal, és harmadnap föltámad. De mielőtt ezt elmondta volna a tanítványainak, megkérdezi tőlük, hogy hogyan látnak engem az emberek? Hogyan lát engem Izrael népe? És azt kérdezem most tőletek, ti hogyan látjátok Krisztust? Kicsoda nektek a Krisztus? Hogyan látjátok Jézust? Mi jut eszetekbe, mikor azt halljátok, hogy Jézus Krisztus? Mert van egy ilyen mondás, amit nem én találtam ki, hanem az egyik szolgatársamtól hallottam, hogy amilyen a látásod, olyan a járásod. Ahogyan látod Krisztust, úgy fogod leélni a hívő életedet. Milyen belső Krisztusod van? Milyen a te Jézusod? Kit szolgálsz? Lehet, hogy van itt közöttünk olyan a téren, és aki hallja most ezt a szót, azt mondja, Jézus, hát igazán én nem ismerem. Vannak közöttünk olyanok, akik azt mondják, hogy igen, én Jézust már ismerem, hát templomba járó vagyok, gyülekezetbe járó vagyok, Istenem Jézus Krisztus. De mondom nektek, testvéreim, akik az Úrban testvéreim vagytok, Jézus tud magáról kijelenteni többet, mint amit most ismersz. Mert nem mindent ismerünk meg belőle. És éppen ezért teszi fel a kérdést, kinek mondanak engem az emberek? Hát az akkori emberek, akik látták Jézus Krisztust, a tanítványok szerint így válaszoltak a tanítványok Jézusnak, hát van, aki Keresztelő Jánosnak, mások Illésnek, ismét mások pedig egy prófétának. Hát Jézus nem csak próféta volt, Jézus nem Illés volt, tehát nem helyesen ismerték meg az emberek Jézus Krisztust, már az ő idejében sem. És akkor fölteszi a második kérdést a tanítványodnak, hát ti kinek láttok engem? Ti, akik velem vagytok már 3 éve, együtt eszünk, alszunk, együtt járjuk Izrael népét, városát, együtt szolgálunk, ti kinek láttok engem? És Péternek van egy csodálatos megnyilvánulása, te vagy a Krisztus, az élő Isten fia. De most, 2009. augusztusában hogyan látják az emberek Jézust? Egy pár gondolatot szeretnék megosztani ebben.
Hát van, aki azt mondja, hogy egy vallásalapító. Van, aki azt mondja, Jézus Krisztus egy erkölcsi tanító. Van, aki azt mondja Jézusról, hát egy olyan ember, aki igazságokat tanított. De általában ezeknek az embereknek nincs bibliai ismeretük. Ezek az emberek, akik így vélekednek Jézusról, a tévéből, baráti beszélgetésekből, vagy folyóiratokból szedték össze az ő ismeretüket, és megállapítanak valamit, hogy kicsoda Jézus. Hát Jézus elmondta, hogy ő kicsoda. Jézus beszélt arról, hogy ő kicsoda. Nem hagyta nyitva az ajtót, hogy az emberek találgassanak, vagy kitalálják, hogy ő kicsoda, mert ő elmondta nekünk, hogy ő miért jött. Ő eljött, hogy ki. Tehát ez már kicsit később. Tehát vannak olyan emberek, akiknek olyan fogyatékos az ismeretük, és állítanak valamit Jézus Krisztusról, ami nem igaz és nem helyes. Szeretnék most idézni egy olyan embertől, akit úgy hívtak, hogy Rousseau, 1712-ben született, Franciaországban a felvilágosodásnak az egyik nagy atya volt, aki szolgálta a racionalizmust. Egy olyan ember volt, aki nem érzelmileg kötődött az Isten igéjéhez, a Bibliához, Jézushoz, hanem ő az értelmével, a tények alapján közeledett Jézushoz. És ez az ember leírt egy mondatot, ami számomra megdöbbentő. Tehát hozzá kell tennem, Rousseau, aki a racionalizmus embere volt, az érvek embere, a történelemnek a kijelentett dolgait vizsgálta, ő ezt mondta. Ha Szokratész élete és halála egy bölcs élet és halál volt, akkor Jézus élete és halála egy isteni. Azért ez a megfogalmazásnak azért van egy csodálatos mondani valója. Összehasonlította Szokratész életét és Jézus életét. És azt állapította meg, hogy Jézus élete és halála egy isteni emberé volt, egy istené volt. Megállapítja ez az ember, ez a tudós, hogy Jézus Krisztus több, mint egy ember. Ő egy Isten. A másik példa, amit szeretnék fölhozni, biztos nagyon jól ismerjük, Napóleont. Napóleont úgy ismerjük, mint egy törtető, leigázott országokat, egy tábornok, egy harcos ember, és mégis neki is van véleménye Jézus Krisztusról. És ő ezt írja. Én ismerem az embereket, de Jézus Krisztus nem pusztán ember volt. Napóleon, aki hatalomra tört és háborúban vett részt, a mai napig az egyik legnagyobb hadvezérnek tartják nyilván, azt mondja Jézusról, hogy ő több, mint ember volt. Te kinek látod Jézust? Kicsoda neked Jézus? A következőt, akit szeretnék idézni, és ő a harmadik, C.S. Lewis, szerintem a keresztények ismerik ezt az embert. Sok könyve megjelent magyarul, olyan, mint a Csűrcsavar, a Narnia, a Szeretet 4 arca, vagy az, hogy keresztény vagyok. Ő egy ír származású, Oxfordban élő ember volt, aki a 20. század egyik írója volt, irodalmi történész, és őnek is megvolt véleménye Jézus Krisztusról. Egy olyan ember ő, aki a Cambridge-i Egyetemen professzor volt. Tehát úgy gondolom, hogy amit most felolvasok tőle, gondolatokat erre lehet adni. Ez egy olyan ember, akinek a véleménye nem csak úgymond csípőből jött ki, nem csak a csík zsebiből vágott ki valamit, hanem egy mélyen átgondolt, és egy megforrott, meggyőződéses kijelentés, amit ő leír, ami így hangzik. Itt próbálom meg elejét venni annak, hogy bárki is azt az igazán ostoba dolgot állítsa, amit sok ember mond róla, kész vagyok elfogadni Jézust, mint az erkölcs nagy oktatóját, de nem fogadom el állítását, hogy Isten. Ez az, amit nem szabad mondanunk. Az olyan valaki, aki csak ember volt, és olyanokat mondott, mint Jézus, nem lenne vagy erkölcsi tanítómester. Az vagy eszelős volna, egy szinten azzal, aki magát budjantojásnak tartja, vagy pedig maga a pokol ördöge. Választanunk kell.
Vagy Isten fia volt ez az ember, és ma is az, vagy őrült, és valami annál is rosszabb. Elzárhatjuk, mint egy bolondot, leköphetjük, megölhetjük, mint egy démont, vagy láb elé borulhatunk, és Urunknak, Istenünknek nevezhetjük. De ne hozakodjunk elő semmi olyan leereszkedő zagyvasággal, hogy nagy erkölcsi tanító volt. Ezt a lehetőséget nem hagyta nyitva számunkra, nem volt szándékában. Nagyon tetszik ez a megfogalmazás. Jézus Krisztus kijelentette magáról, hogy ő kicsoda. Nem kell az embereknek kitalálni azt, hogy ő miért jött. Nem kell az embereknek kitalálni azt, hogy Jézus miért halt meg a kereszten. Jézus eljött, és kijelentette magát nekünk. És most összeszedtem egy pár igét, kedves hallgatók, hogy együtt gondolkozzunk el azon, amit Jézus mondott önmagáról 2000 évvel ezelőtt. Elsősorban a János 10:30-ban azt mondja a mi Urunk Jézus Krisztus, én és az Atya egy vagyunk. A héber gondolkozásban ez a kijelentés elég furcsa, ugyanis amikor azt mondta Jézus önmagáról, hogy én és az Atya egy vagyunk, ezzel azt mondta, hogy én olyan vagyok, mint Isten. Istennel egyenrangú vagyok. Jézus nem azért feszítették nagypénteken keresztre, mert meggyógyította az embereket, azért, mert ördögöket űzött, nem ezért feszítették keresztre Jézus Krisztust. Azért feszítették keresztre, mert a főpapnak azt mondta, hogy látom az emberfiát ott ülni az Atya Isten jobbján. Azért, mert kimondta magáról, hogy én vagyok az Isten egyszülött fia. Én vagyok a ma próféta. Én vagyok a ma Isten felkentje. Ezért feszítették keresztre. Jézus azt mondja magáról, hogy én vagyok az élet kenyere. Én vagyok a világ világossága. Jézus azt a két dolgot fejezi ki nekünk, ami a legfontosabb az embernek, a kenyér és a világosság. Jézus a legfontosabb egy embernek az életében. Jézus ismerete az életbe vágó fontosság. Mert sok ember csak ebben az életben reménykedik. Eszünk, iszunk, holnap meghalunk. Ez nem igaz. Emberek, belekiáltom a szívetekbe, ez nem igaz. Több az élet, hogy mit tegyünk, vagy mit igyunk. Több az élet. Elrendelt dolog, hogy az emberek egyszer élnek, meghalnak, és utána jön az Isten ítélete. Ez egy elrendelt dolog. És ez nem attól függ, hogy én mit gondolok, vagy te mit gondolsz. Jézus Krisztus attól még Isten, attól ő még királyok királya, mert esetleg azt mondod, hogy ő csak egy próféta volt, vagy egy ember. Nem a te hitettől függ Jézus Krisztusnak a személyisége. Amikor azt mondja, hogy én vagyok a juhok ajtaja, én vagyok a jó pásztor, akkor azt mondja Jézus, hogy rajtam keresztül lehet bemenni a világ, az örök életbe. Amikor azt mondja, hogy én vagyok a jó pásztor, én vagyok az, aki a lelkedet kivezeti a sötétségből az Isten szerelmes országának világosságába. Jézus az, a jó pásztor, aki óvja és szereti a te életedet. Azt mondja Jézus, én vagyok a feltámadás és az élet. Egy vallás sem meri ezt magáról kijelenteni, hogy ő feltámadás és élet. Amikor azt mondja, hogy én vagyok, akkor egy csodálatos dolgot mond Jézus. Amikor Mózest megszólítja Isten a csipkebokorból, és Mózes odáll Isten elé, lehúzott sarukkal, és megkapja azt, hogy menj és Izrael népét hozd ki a fogságból, akkor azt mondja Mózes, hogy mit mondjak Izrael népének? Mit mondjak nekik? Ki küldött? Mi a te neved? Hogyan jelentsem ki magad? Milyen Isten vagy te? És akkor azt mondja mindenható, én vagyok, aki vagyok. A vagyok. És tudjátok, ez a vagyok mit jelent? Elegendő. Ez azt jelenti, hogy menj el és mondd meg Izrael népének, hogy elegendő vagyok arra, hogy kihozzalak benneteket a fogságból. Elegendő vagyok arra, hogy ketté válasszam a tengert, és száraz lábbal menjen át az én népem a szabadság útjára. Elegendő vagyok arra, hogy a fáraónak a seregét beleveszítsem a tengerbe. És Jézus azt mondja ma, elég vagyok a te bűnödre. Jézus azt mondja, elég vagyok a te félelmedre. Jézus azt mondja, elég vagyok neked.
Ez egy ilyen szellemi bianco csekk, amit Jézus már akar neked adni. Amire rá van írva, hogy elegendő. És utána írhatod, hogy elegendő Cséki Győző bűnére. Elegendő Jézus Krisztusnak a neve, hogy nekem örök életem legyen. Én úgy szeretem ezt mondani. Hogy Jézus az enyém. Te szereted ezt mondani? Ha szereted, akkor együtt örüljünk annak, hogy Jézus az enyém. Jézus az én bűneimért halt meg. Jézus az én örök életemért támad fel. Jézus azért jött el, hogy szeressen engem személyesen. És most rólad beszélek, és rólam. Jézus azt mondta magáról, nekem adatott minden hatalom mennyen és földön. Milyen Krisztusod van neked? Hogyan látod Jézus Krisztust? Úgy, hogy bemész a templomba, és tudod, hogy Jézus Krisztus ott van. Bemész a templomba, imádkozol, fölemered a kezedet, halleluját mondasz, de amikor hazamész, és probléma van, akkor már Jézus nem olyan nagy. A gyülekezetben nagy Jézus, otthon már nem olyan nagy. Milyen a te Krisztusod? Milyen a te Jézusod? Mert azt mondta Jézus önmagáról, nekem adatott minden hatalom mennyen és földön. Mi nagy Istent szolgálunk, egy hatalmas Istent. Elég a te bűnödre, elég a te nyomorúságodra, elég a te félelmedre, elég a te családodra. Jézus elég neked, ha a tied. Ha meg nem a tied, ma azt akar, hogy a tied legyen. Mert szeret. Mert nagyon szeret Jézus Krisztus. És olyan jó ezt kiabálni, hogy nagyon szeret Jézus Krisztus, hisz az életét adta értünk. Áldott legyen azért az ő neve. És aki ebben a névben hisz, az megmenekül. Jézus azt mondta magáról, én vagyok az út, az élet és az igazság. Senki nem mehet az atyához, csak is én általam. Én vagyok az út. Mikor mondják az emberek, hogy hát igen, sok Isten, egy Isten van, de sok úton lehet menni Jézus felé. Hát nem akarok vallásokat fölsorolni. Jézus azt mondta, nem. Én vagyok az út. Az egyetlen út. Nincs más. Mert Isten engedte, hogy a népek a maguk kívánsága szerint járjanak. De az utolsó időben kijelentette magát az ő fiában, a Jézus Krisztusban, aki hazavezette mindazokat, akik hisznek és bíznak az ő nevében. Jézus azt mondta, hogy én vagyok az igazság. Mi az igazság? Eszembe jut egy történet, amikor Jézus Izrael népe között járt a tanítványaival, és egy temetés látott. Pont egy temetésen volt ott. Egy özvegyasszony temette az egyetlen egy fiát. És nagyon sírt. És mi volt ott az igazság? Az, hogy özvegy, az, hogy meghalt az egyetlen gondviselője, az, hogy ezután már nincs, akire számítson. Alamizsnán kell, hogy éljen ezután. Ez volt az igazság, ugye emberek? Akik ismerik a történetet. De ott volt az igazság. És az igazság az volt, hogy Jézus feltámasztotta ezt az ifjút, és visszaadta az anyjának. Mert Jézus az igazság. Ahol az igazság van, ott megváltoznak az emberi igazságok. Mert maga Jézus az igazság. Az igazság az, hogy aki hisző benne, annak örök élete van. Az igazság az, hogy megváltott bennünket Isten ítélete alól, a mi Urunk Jézus Krisztus. Jézus ezt jelentette ki magáról. És egy csodálatos kijelentés a Márk evangéliumban, amikor maga az Atya tesz bizonyságot az ő fiáról. Íme a szeretett fiam, akiben gyönyörködöm. Áldott legyen az Isten. Gyönyörködik az ő fiában, Jézus Krisztusban. És miért gyönyörködik? Azért gyönyörködik benne, mert a fiú mindig engedelmeskedett az atyának. Mert a fiú mindig azt akart, amit az atya akart. Mert a fiú egy volt az atyával. És amit a fiú tett, az olyan, mintha az atya tette volna. Aki látott engem, mondta Jézus, látta az atyát. Hogyan látod Jézus Krisztust? Kicsoda neked Jézus Krisztus, kedves felebarátom? Én roma származású vagyok. És mégis egy vérből származunk, azt írja a Szentírás.
Egy vérből származunk. Kicsit ez megbotránkoztató lehet most ebben a helyzetben, amiben vagyunk. De mindnyájan emberek egy vérből származunk. Megértettük ezt? Ez az igazság. Egy vérből származunk. És Jézus meghalt a mi bűneinkért. Áldott legyen érte. Hogyan látta őt az apostol? Az apostolok? Tamás úgy látta őt, hogy leborult, és azt mondta, én Uram, én Istenem. Hogyan látta keresztelő János? Íme az Isten báránya, aki elveszi a világ bűneit. Te hogyan látod Jézus Krisztust? Kicsoda neked Jézus Krisztus? Olyan jó tudni azt, hogy az apostolokat, ha megnézzük az életüket, mindegyik erőszakos halállal halt meg, kivéve az idős Jánost. Lefejezték őket, keresztelre feszítették őket, karddal lelőtték őket, megverték, megbotozták őket. És föl kell tenni azt a kérdést, ha ezek az emberek meghaltak Krisztusért, akkor egy őrültért haltak meg? Egy hamis Istenért haltak meg? Nem. Ők az igazságért haltak meg, Jézus Krisztusért. Igaz, 2000 év telt el azóta, mióta az apostolok adták a vérüket, és azóta sok ember adja a vérét. És lehet, hogy Debrecen városában mi ezt nem tudjuk, de innen 1000 kilométerre is van, aki a vérét adja Krisztusért. Vagy Kínában a vérüket adják Krisztusért. Krisztus az igazság és az élet. Senki nem mehet az Atyához, csak is ő általa. Befejezésképpen, mikor lesz az előrehívás, akkor egy igével szeretném az előrehívást megbeszélni önökkel, amikor döntünk veletek. Mert döntenünk kell. Mikor Jézus fölteszi nekünk a kérdést, hogy ti kinek láttok engem, ez mellett nem lehet elmenni úgy, hogy nem fogalmazzuk meg. Te kinek látod Jézust? És azért mondom el sokszor ezt a mondatot, mert az ember olyan nehezen válaszol. Az előrehívásnál, amikor döntünk, azt kell eldöntenünk és átélnünk, hogy szükségem van nekem erre az Úr Jézusra. El kell döntenünk, hogy ő valóban Isten egyszülött fia. Tegye föl a kezét, akkor azt mondja, Jézus Krisztus az Isten egyszülött fia. Hú, de sok keresztény van itt. Akkor úgy teszem föl a kérdést, hogy akinek még nincs a szívében a Krisztusban való hit, az jöjjön előre. Aki most dönt, akinek most ragyogott föl Krisztus, hogy Krisztus engem szeret, az én bűneimért halt meg. Tudom, hogy ilyenkor nehéz fölállni. Én 13 évvel ezelőtt álltam föl így, egy előrehívásnál, amikor benne voltam a bűneimben. A múltam szorított. Nem tudtam hova rakni a vétkeimet, a hibáimat, az elrontott dolgaimat. Amikor szégyeltem magamat saját magam előtt. Te nem voltál még így? Amikor tudtam, hogy nem tudok belenézni jó szívvel a tükörbe. Isten hív téged, jöjj az ő kegyelméhez. Isten meg akar áldani. És ha már ismered a Krisztust, akkor most új felismerésre juss. Neki adatott minden hatalom mennyen és földön. Olyan Krisztusod van, hogy elég a te nyomorúságodra, amiben most vagy. Elég. Gyere, vedd át ezt a csekket, és írd oda a nyomorúságodat a lelkedben. Írd oda, hogy mi a te nyomorúságod, és hidd el, hogy Jézus megoldja, mert szeret. Mert ő abban gyönyörködik, amikor jót cselekszik velünk. Jézus abban gyönyörködik, amikor mi kérünk tőle, és ő ad nekünk. Mert szerető Istenünk van. Nem korbács van a kezébe. Áldás van a kezébe. Emberi szív
Az Isten szeretete hozzád szól. Jöjj, add az életedet. Fogadd el Krisztust. Mondd el Krisztusnak, hogy itt vagyok. Itt vagyok, mert érzem belül, hogy jönnöm kell hozzád. Érzed? Eddig az értelemhez szólok, most hozzászólok az érzelemhez. Azt mondja az Isten igéje, érezzétek és lássátok, hogy jó az Isten. Hogy látod Jézust? Szigorúnak? Azért, mert tegnap bűnt követtél el, és most félsz tőle? Ne félj tőle! Meg akar bocsájtani. Jöjj, hogy megbocsásson. Jöjj, hogy az örök életnek a tulajdonosa legyél. Jöjj! Jöjj fele, barátom! Jöjj Krisztus keresztjéhez! Jöjj az élethez! Jöjj, hogy megáldhasson minden lelki áldással!